Elindultam hosszú útra, a csernyei fogadóba, a csernyei fogadónál elejtém a 9 zsandár. Mind a 9 kérdi tőlem, hol az utazó levelem. Meg a zsandár megmutatom, a mellényem kigombolom. Kigomboltam mellényemet, elővettem fegyverem. 5-6 fejbe lőttem, ez az utazó levelem. Én Istenem mit csinálja? Szaladjak-e vagy megállja? Ha szaladok, agyon lőnek, ha megállok, megkötöznek.